Hontalan Állatok Világnapját 1992 óta tartják, melynek célja, hogy felhívja a figyelmet az utcára kitett állatok problémájára, a kedvtelésből tartott állatok túlnépesedésére, a menhelyek túlzsúfoltságára, valamint az állatvédők munkájának fontosságára. A Kutya Szív Állatmentő Közhasznú Alapítvány 2009 óta segít a bajba jutott állatokon. Céljuk a gazdátlan, megunt, utcákon kóborló kutyák számának csökkentése, lehetőség szerint megszüntetése és gazdához való juttatása. Az alapítvány elnöke legutóbb arról számolt be, hogy az elmúlt hónapokban csökkent az örökbefogadási kedv, a menhelyen nem tudnak több ebet fogadni, ugyanis jelenleg teltházzal működnek. Az alapítvány elnöke kiemelte azt is, a kutyatartás számos pozitív hatással jár. Puszta jelenlétük is képes számunkra megmutatni, hogy mennyit ér az önzetlen szeretet és ragaszkodás. A menhely weboldalán most is számos gazdára váró ebb látható. Családot szeretne a 7 hónapos fiatal Staff Csipesz, a 3 éves félénk Anna, illetve a 60-ban talált keverékkan Freddy is. A Kutya Szív Állatmentő Közhasznú Alapítvány munkatársai és önkéntesei szeretnék az állatvédelmi kultúrát széles körben terjeszteni, és az ebek szeretetén alapuló állattartásnak a gyakorlattá válását előmozdítani. A Hontalan Állatok Világnapja felhívja a figyelmet arra, hogy tudatosan döntsünk, képesek vagyunk-e egy állat gondozására, nevelésére, tudjuk-e vállalni az ezzel járó felelősséget és kötelezettséget.